Sziasztok! Ebben a mai videóban Minecraftozni fogok és világot fogunk látni. Csak ahogy fel is repülünk és mehetünk is. Csak közben a kistesom meg elaludt, és úgy hagyta a tévét. Ezt a vigyázat gyereket nézi. És akkor úgy lesz, hogy világot látunk, és akkor ide, erre a pontosan is, erre a jégre lehet, hogy tudok építeni, és fogok építeni egy házat. És egy ilyet fogok építeni, és akkor ebben meg rakni fogok állatokat. Először rakok ilyen bambuszt. Nem találom. Csak ezzel az állat lesz benne. Malac. Jó, lehet, hogy ezek ki fognak ugrani, nem tudom. Na, és ennek a videónak ennyi is lenne a vége.
Igen, és elköszönök, mert már itt nálunk nagyon este van. Így elköszönök, és iratkozzatok fel, nyomjátok meg a csengőt, és sziasztok! Ja, és ne felejtsétek benyomni a lájkot. Sziasztok!